mindenkit üdvözlök szeretettel. Most már lassan az egyház történelmi sorozat végéhez értünk, és a témánk a Magyar Katolikus Egyház legújabbkori története, most értve a két világháború közötti időszakot, ami ugye hát egyrészt a háborúnak a pusztítása, a nehéz szociális helyzet miatt egy rendkívül nehéz időszak, de ugyanakkor lelkileg nagyon termékeny időszak. Hát az ember teljesen elámítja a katolikus egyesületeknek, különböző társulatoknak a sokasága, amely ekkor született, és hát a számokon is elámulunk, hogy hány ezer és tízezer hívő kapcsolódott be aktívan az apostolkodásba. Hogyha megnézzük a sajtótermékeket, hogyha megnézzük ennek a könyvnek, ennek az időszaknak a például kiadó tevékenységét, hogy micsoda könyvek, micsoda életművek születtek, hát a mai napig is az ember örül, hogyha az antikvárba rábukkan egy-egy könyvre ebből az időszakból, egy Prohászkára, egy Tóth Tihamére, egy Vanga Bélára, egy sorolhatnám így tovább. Tehát még ma is olvasva ezeket el tudjuk képzelni nagyon elevenen, hogy micsoda hatalmas nagy hatása volt ezeknek a szónokoknak, apostoloknak. És hát mindezek nagyon szépen biztosították a magyar egyház számára azt a lelki erőt, ami szükséges volt ahhoz, hogy a kommunista időszakot is az egyház üldözés túlélje, sőt, hát nagy szenteket is, vértanúkat is produkáljon. Ez az időszak már nem fér bele a mai témába, de hát majd még erre is sort kerítünk, hogy a kommunista időszaknak a vértanúiról szóljunk, illetve a magyar egyház helyzetéről ebben az időszakban. Nos, tehát akkor nézzük az elejét, hogy az első világháború idején ugye a magyar egyház persze minden erővel próbálta követni 15. Benedek pápának ezt a béketörekvését, amit végül is hát nagymértékben a mi akkori ugye utolsó királyunk, Boldog IV. Károly is megtestesített, és hát próbálta a háborús sebeket, borzalmakat, ahol csak tudja ugye enyhíteni, karitatív akciókkal, hadikórházakat állított fel, anyagilag támogatta a hadijárvákat, özvegyeket, erdélyi menekülteket, Csernok prímás, ugye esztergomi érsek, Esztergomban árvaházat állított fel, és hát én ezt tapasztaltam, amikor ugye első éves káplánként 1999-ben ugye Délvidéken megéltem a NATO bombázást, ugye, tehát amikor hát a szomszédba estek a bombák, és mi is hallottuk ugye azoknak a visszhangját, és amikor ugye hát éjszaka királlási tilalom volt, amikor megszólaltak a szirénák, amikor napokig nem volt se áram, se víz, stb. Tehát akkor láttam, hogy egy ilyen vészhelyzet az mennyire meg tudja érinteni az emberek lelkét. Soha annyi gyónó, annyi áldozó, annyi hívő a miséken nem volt, mint ebben a mondjuk szűk fél évben. Tehát olyanok is, akik 34-40 év után, ugye 30-40 éve nem voltak templomban, nem voltak gyóni, azok is most jöttek nagyon készségesen, és hát ugye nagy megtéréseket eszközölt ez a háborús korszak. Hát ugyanez történt annak idején az első világháborúban is, hogy bizony sokkal ugye sűrűbbek lettek a szentáldozások, sokan visszataláltok Istenhez, azt mondja, hogy az első pénteket végzők száma 10-20-szorosára emelkedett, és egyre többen naponta járultak a szentáldozáshoz. Ugye például Budapest tekintetében ez az a korszak, amikor hát különböző ilyen külső szükségkápolnák létesülnek, tehát hogy ezek a mamut plébániák, ahol 50-60 ezer hívő tartozott egy plébánia alá, ezek ugye most széttagolódnak és keletkeznek a külvárosi plébániák, tehát hogy ugye könnyebb legyen a híveknek az ellátása. Hát ezt azt hiszem, hogy egyszer említettem is, hogy igaz, hogy nem Budapest, de mondjuk a szabadkai Szent Teréz plébánia, most a Székesegyházban, az is hát körülbelül János halmától Topolyáig
terjed, tehát egy ilyen jó 100-150 kilométeres körzetben, tehát csak filiái voltak, és akkor, amikor a plébános, ugye az apát plébános találkozott a pápával, pápa megkérdezte is, hát főtisztelendőséget, hol lelki pásztorkodik, hát mondja, hogy hol, és mennyi híve van, hát olyan 60-70 ezer körülbelül, azt mondja. És azt mondja, és főtisztelendőséget tud éjszaka aludni ettől a felelősségtől, hogy ennyi emberért kell felelni? És a plébános azért nagyon-nagyon huncut volt, mert azt válaszolta, hogy és szentséget hogy tud éjszaka aludni, ugye, akire annyi ember van bízva. Szóval azért, de minden esetre 60-70 ezer embernek a lelkipásztori ellátását ellátni, hát még 10-15 káplánnal sem könnyű, főleg ugye, hogy hát egy templom van, és hát abban lehet mondjuk 10 szentmise, de hát akkor is nem tudja befogadni ugye a hívő seregnek még a nagyobb részét sem. Tehát egy nagyon nagy feladat volt az új plébániák létesítése, főleg a fővárosban. Ugye hát ez az a korszak, amikor a katolikus sajtó apostolság fellendül, ül például ugye Banga Béla jezsuita atya 1917-ben megalapítja a katolikus sajtóvállalatot, aztán ugye például Bíró Ferenc jezsuita atya 1915-ben elindítja a Szív című heti lapot, amely ugye magyarul, németül és szlovákul is megjelent, és ezt az újságot rikkancsok árulták az utcán, sok tízezer ember kezébe eljutott, és főleg a falusi lakosság körében végzett igen eredményes munkát, ugye. Hát azért gondoljuk el, hogy nem csak egy ember olvasta el ezt a lapot, hanem továbbadták a családtagoknak, ismerősöknek. Tehát ezek az újságok nagyon nagy ugye, feladatot teljesítettek. Aztán ugye egy állandó probléma ebben az első világháború utáni időszakban ezek a földbirtokok, ugye az egyháznak hatalmas nagy földbirtokai vannak, és egyre nagyobb a nyomás, hogy az elszegényedett, nincstelen tömegeknek osszák szét ezeket a birtokokat, és az egyház ezzelől nem zárkózott el, tehát hajlandó volt ebben együttműködni és megtalálni a megfelelő módját a szétosztásnak, de nem úgy, hogy ugye ne maradjon semmi, tehát hogy értelmesen felosztani ezt a vagyon, úgyhogy maradjon elegendő a papság ellátására, az egyház intézmények működtetésére. Hát tudjuk, hogy ma is például egy templomnak a karbantartása, főleg, hogyha a régi ugye műemlék templomról van szó, az óriási anyagi forrásokat igényel, tehát ugye soha nem az a segítség, hogyha magamat ugye koldusbotra juttatom, és akkor utána már nem tudok senkinek segíteni. Tehát egy koldus egyház nem tudja segíteni a koldusokat, csak egy olyan egyház, aminek van miből. Tehát ezért nem volt olyan egyszerű ez a földreform, és hát ennek ugye az érdekében, és főleg az alsó papság szorgoskodott ez ügyben, mert maga az alsó papság is eléggé gyengén állt anyagilag, ugye törekedtek egy országos papi szervezet létrehozására. 1917. októberében Giszvány Sándor vezetésével 150 pap, ugye 16 egyház megyéből belépett ebbe a papi szervezetbe, amelynek ugye hát egyfajta ilyen érdekképviselet szerepe volt. Pax Országos Papi Egyesület, ez volt a neve. A püspökök azért nem hagyták jóvá, mert hát némely radikálisabb atya, ugye püspök ellenes hangokat is megütött, tehát attól tartottak, hogy nehogy a főpapság elleni szervezkedésnek a melegágyává váljék, nehogy egyfajta ilyen papi proletár forradalom induljon ki ebből a társaságból, és hát ezért késett ennek a testvérületnek, ennek a szervezetnek a jóváhagyása. Igen, aztán ugye például a szociális ügyeknek a lebonyolítására, a szegények megsegítésére új közösségek is születnek. Mint például Slakta Margit nővér, ugye létrehoz, illetve Farkas Edit létrehozza a Szociális Misszió Társulatot,
amelynek ugye ez egy olyan közösség, amelynek a tagjai alapvetően magánfogadalmat tettek és a világban éltek, de ugye a szociális munkát végezték, szociális tanfolyamokat szerveztek, például keresztény nő címen lapot adtak ki, tehát a nőknek a jogait és védelmét is felkarolták, vagy például nagyon szép dolog, hogy a főváros parlagon heverő telkei közül egy területet kért Slagta Margit nővér, hogy nővéreivel azt megmunkálhassa, és így alakult a 11-es számú termelő szövetkezet, amely ugye egészen kitűnően működött. De egyébként, hát ugye ez az az időszak, amikor hát az első világháborút a Károlyi kormány követte, majd utána jött ez a nagyon szerencsétlen emlékű ugye tanácsköztársaság, már a Károlyi kormány idején is megjelennek az egyház ellenes törekvések, amelyek aztán csúcsra kerülnek a tanácsköztársaság rövid uralma alatt. Tehát ugye az egyház is az állam teljes szétválasztása, az egyház vagyonának az államosítása, az egyházi iskolák elvétele, tehát ugye mindez napi renden volt, vagy például a polgári házasság és a válás bevezetése. Tehát mind azok a törekvések, amelyek már a francia forradalommal és a felvilágosodással ugye megszületnek, azok most hát szárba szökkennek. Például az olyan nagy nevek, mint Prohászka Otokár székesfehérvári püspök eleinte hát valamilyen módon támogatja is ezeket a törekvéseket. Ugye ő maga keresztény, szocialista elveket val, ami tehát nem a marxizmus, nem a kommunizmus, nem a proletár diktatúrát jelenti, hanem tényleg azt, hogy a 13. Leó pápa által megfogalmazott ugye egyház szociális tanítását komolyan venni és megvalósítani, és ezáltal hát a néptömegek szegénységét enyhíteni. Például ugye a püspöki kar is felajánlja a kezelésében levő egyházi birtokokat méltányos megváltás ellenében. Próbálják ugye a püspöki kar tagjai megvalósítani a katolikus autonómiát, az országos katolikus tanács megalapítását, és hát annak ugye tagszervezetei az egyházközségi szervezetek, tehát létrehoznak hozzák a budapesti egyházközségeket. Ugye itt számba veszik a híveket, tehát hogy kik azok, akik konkrétan, mely családok, mely személyek, akik ezeknek az egyházközségeknek a tagjai, milyen feladatokat vállalnak az egyházközségben, mennyi anyagi hozzájárulással készek ugye támogatni az egyházközségüknek az életét, tehát mindenképpen ugye a szervezettségnek egy sokkal magasabb foka valósul meg, ami a lelkipásztorkodást is megkönnyíti. De ugyanakkor ugye hát a tanácsköztársaság viszont nagyon ugye komolyan veszi az egyház ellenőrzését, az egyház és az állam szétválasztását, ugye megvonják a katolikus egyháztól az iskola fenntartási jogot, az állami iskolákban is megszüntetik a hitoktatást, tehát megjelenik az a törekvés, ami majd a kommunizmus alatt ugye teljesen beérik, hogy az ifjúságot ne nevelje az egyház, ne legyen egyáltalán hozzáférése az ifjúsághoz, hanem azt majd az állam neveli, ugye a korszakszerűnek gondolt ugye modern eszmék nyomában, amelyek szükségszerűen ugye hát vallás ellenesek és egyház ellenesek. No, aztán igen, a tanácsköztársaság ugye elkobozza az egyházi vagyon, csak a templomok és a plébániák, tehát a vallási szertartásokhoz feltétlenül szükséges ugye épületek és hozzátartozó részeik ugye maradnak meg egyházi
ugye tulajdonban, a többi az mind, ugye az állam tulajdonába kerül, létrehozzák az úgynevezett vallásügyi likvidáló hivatal. Tehát nagyon szép neve van, ugye már a neve is mondja, hogy a célja az egyháznak a likvidálása, és hát például a papokat is felszólítják, 122 pap eleget is tesz a likvidáló bizottság felhívásának, hogy vegyék észre, hogy a vallási papi tevékenységük hiába való, és képeztessék át magukat inkább pedagógusnak. Tehát ugye ezek már ilyen nagyon-nagyon ismerős, ugye diktatórikus módszerek. 639 ezer kataszteri hold földbirtokot vett zár alá az állam az egyháztól, és hát ugye a klasszikus baloldali ugye gondolat, hogy a papjaik eltartásáról és az egyházi szükségletekről a hívek önkéntes adományokból kell gondoskodni. Ugye hát ez nagyon szépen hangzik papíron, de hát ugye a gyakorlatban ez sokkal-sokkal nehezebben történik, amikor mondjuk egy vidéki plébánián a vasárnapi persejben is mondjuk 2-3 ezer forint jön össze, akkor abból tessék mondjuk egy papnak megélni, meg a templomot is fönntartani, ezt a mai viszonyokra mondom, ugye. Szóval de ez egy tipikus ilyen baloldali gondolat, hogy ugye a egyház életét és a papok ellátását azt a hívek önkéntes adományokból, a persei adományból kell fedezni, és ezen kívül semmi más nem jár az egyháznak. Nem gondolva, ugye, hogy ezeket a földbirtokokat sem lopta az egyház, hanem hát nyilván kapta, örökölte, stb. De hát és ennek gazdája is volt a hosszú ugye, évszázadok folyamán. Igen, tehát a tanácsköztársaság alatt Prohászka püspök például körlevélben lojalitásra utasította papjait és híveit, és a püspökök is próbálták ugye csitítani az indulatokat, mert úgy gondolták, hogy hát ha ez a proletár diktatúra nagyon hosszú életű lesz, és együtt kell vele élni, és ugye Prohászka például ilyet is mondott, hogy hát nem baj, ha az egyháztól elveszik a világi javait, mert isteni és örök értékei megmaradnak. De hát aztán rövidesen Prohászka maga is ugye a forradalmi erők ellen fordul, és hát a Horthy rendszer támogatója lesz majd. A legtöbb püspök hát persze jogtalannak tartotta a egyházat ért atrocitásokat, bízott az események gyors és gyökeres megváltoztatásában, de a nyilvános politikai tevékenységtől tartózkodtak. Az egyházat ért sérelmeket és az egyházi személyeket ért panaszokat azonban hát egy körlevélben, illetve hát egy levélben eljuttatták a kormányzó tanácsnak, amire természetesen nem érkezett válasz. Ugye ez a klasszikus módszere annak, hogy a kellemetlen válaszokat elkerüljük, hogy nem is veszünk tudomást arról, hogy valami kérdés van. Egyébként tehát 1919. április 10-e és augusztus 3-a között a tanácsköztársasági időnek az áldozata 9 pap és egy apáca, valamint egy nővér börtönbe fejezte be életét, tehát halálos áldozata is voltak a papság körében. Igen. Aztán... A Horthy idősz, illetve hát jön ugye a trianoni tragédia, az ország kétharmadának az elvesztése, ami hát az egyházat is nagyon rosszul érintette, hiszen a korábbi 29 egyház megyéből csak a veszprémi, a székesfehérvári, a váci, az egri és a pannonhalmi egyház megye maradt teljesen kis Magyarország területén. 6 püspökség székhelye Magyarországon maradt, azonban a terület nagy része az utódállamok valamelyikéhez került, ellenben Rozsnyó, Kassa, Szatmár, Várad és Csanád egyházmegyéknek a székhelye is az utódállamok területén voltak. Hát egy időben volt is ilyen a liturgikus könyvekben, hogy a
Nagyváradi egyházmegye Magyarországon maradt részeiben, mit tudom én, Szent Lászlót így ünnepeljük például. Tehát ugye ezek itt maradtak a határ ezen oldalán, de a székhely az már átkerült Romániába. Vagy például ugye mifelénk délvidéken, hát a Kalocsai egyházmegye nagyobb része, ugye, az Jugoszláviához kerül, és akkor eleinte egy ilyen apostoli kormányzóság lesz belőle, majd 68-ban egy önálló egyházmegye. Tehát az egyház még nagyon sokáig nem akarta ezt az állapotot állandósítani. Az apostoli kormányzóság az azt jelenti, hogy még képlékeny a dolog, nem tudjuk, hogy hogy fog alakulni. Legyen ott is helyben egy püspök, aki ellátja a lelkipásztori feladatokat, de nem csinálunk önálló egyházmegyét. Viszont amikor már hát elmúlik egy közel, mit tudom én, több 50-60-70 év, akkor már ugye hát hozzáigazodik az egyházi területfelosztás is az állami beosztáshoz, és egyházmegyék alakultak. No, tehát ez azt jelenti, hogy az egyház földbirtokainak is vagyonának nagy része az elcsatolt területekhez került, és hát bizony a hívek nagy része is ugye kint maradt. Ez nagyon komoly atrocitásokkal járt, ugye? Hát sajnos azt kell mondani, hogy az utód államokban azért nagyon sok helyen a magyar ajkú katolikus hívekkel hát nem éppen kesztyűs kézzel bánnak. Én csak azt mondhatom, hogy például amikor néztem a szabadkai anyakönyveket, akkor látom, hogy nagyon sokáig ugye magyarul vezették ezeket a könyveket, aztán egyszer csak az egyik helyen lapozok, a következő helyen már csak horvátul. Tehát a magyar személyneveket is lefordítják, mindent ugye teljesen. Tehát nem veszik tudomásul, hogy ezek magyar hívek. Vagy például, hogy az akkori apostoli adminisztrátor, apostoli kormányzó mondjuk kiadja a magyar papoknak a utasítást, hogy ne várja az áthelyezést, még ma csomagoljon. Tehát, hogy ilyen a saját papjaival így bánik, csak azért, mert más nemzethez tartoznak és más nyelven beszélnek. Tehát azért erről lehetne sokat mesélni, hogy az egyházon belül is ez mennyire ugye, hát súlyos következményei voltak Trianonnak. No, szóval aztán ugye a Horthy rendszerben viszont visszaáll az egyház is az állam viszonyában az 1918-as évi októberi állapot, az egyház visszakapja elrabolt jószágait, alapítványait, iskoláit, intézeteit, és Csernok János herceglímás a magyar egyház nevében üdvözli a magyar állam új vezetőjét. Hát természetesen azért voltak viták, főleg a királykérdés és a főkegyúri jogokat érintő kérdésekben. Ugye természetesen, mivel hogy a király az ugye az egyház által fölkent és megkoronázott isteni jogon uralkodó személy, hát ezért a püspökök nagy része és a papság nagy része is ugye hát valójában királypárti, ahogy Mindszenty József herceg prímásunk is az volt mindvégig, tehát mindenképpen azt szeretnék, hogy IV. Károly király ismét ugye átvegye Magyarországon a hatalmat, de hát ugye a realitást is figyelembe kell venni, amikor ugye Károly király megkísérli a hazatérést 1921 ugye március 26 és április 5-e között, akkor például maga Csernok prímás az, aki Tihanyba utazik, és megpróbálja a királyt rávenni, hogy hát mondjon le és ne erőltesse ezt ugye nagyobb rossz elkerülése véget. 1921. november 6-án detronizálják ugye a Habsburg-Lotaringiai házat, Károly király pedig ugye fiatalon meghal, 1922. április 1-én Madeira szigetén, és hát a kormányzó veszi át a hatalmat, Horthy Miklós, aki viszont ugye nem gyakorolja ugyan a főkegyúri jogokat, viszont mégis, ugye, tehát elvileg visszaszáll például a püspökök kinevezésének a joga a szentszékre, de mégis azért valahogy diplomáciai, politikai úton próbálja az államhatalom érvényre juttatni az egykori főkegyúri jogát.
1920-ban ugye fölveszi Magyarország a diplomáciai kapcsolatot Vatikánnal, fölállítják a magyarországi nunciatúrát, ennek majd a II. Világháború idején Angelo Rotta nunciussal külön ugye jelentősége lesz. Majd ugye Csernok János halála után 1927-ben Seridi Justinián bencés szerzetes, kiváló jogtudós lesz ugye a magyar prímás, az esztergomi érsek, aki ugye hát Rómából érkezik, hiszen ott dolgozott nagyon sokat az 1917-es egyházi törvénykönyv megalkotásán, és a pápának, 11. Piusznak az egyik jobb keze volt, és az egyik bizalmasabb, tehát úgy küldi őt a pápa Esztergomba. Egyébként igen. Tehát ebben az időben tovább fejlődnek is, jönnek létre az egyházközségek, ugye az egyházközségi képviselőtestület, ugye városi tanács is kialakítható, ahol egy városban több ugye egyházközség van, esperességek szintjén esperesi kerületi tanácsot, illetve egyházmegyei központi képviselő tanácsot is létrehoznak, országos szinten pedig az úgynevezett Akció Katolika veszi át az egyházközségeknek az irányítását. Egyébként ebben az időben a főpapságnak nagy beleszólása van a politikai életbe is, a különböző keresztény jellegű pártok létrehozásában és működtetésében. Ugye hát a összes püspök ugye a felsőháznak a tagja, ugyanúgy a három érseki főegyházmegye nagypréposztja, valamint a premontrei, a ciszterci és a piarista rend ugye országos vezetője is ugye részt vesz, illetve tagja a felsőháznak. Tehát ugye ez azt jelenti, a katolikus papképviselők pedig a különböző keresztény pártok támogatása által jutnak be a parlamentbe. Tehát 1920 és 44 között 62 ilyen papképviselő volt a képviselőházban. Tehát akkor még nem érvényesült ez a mai kánonjogi tilalom, hogy pap ugye nem foglalkozhat pártpolitikával, és nem vehet részt ilyen módon a politikai életben. Például ugye az egyik híres ugye ilyen képviselő, Slachta Margit, a Szociális Misszió Társulat egyik tagja, aki ugye hát a Katolikus Nemzeti Egyesülés pártjaként jut be a parlamentbe, és hát ott ugye nagyon komolyan föllép a gyermek, nő és családvédelem érdekében. Például híres az a javaslata, hogy az élelmiszer hamisítás, ami akkoriban igen gyakori volt, ugye világháborús éhezések korában, hogy botbüntetés járjon az élelmiszerhamisítóknak. Ugye minden áron meg kell fékezni ezeket a dolgokat. No, igen. Szóval például földszólalásának eredményei közé tartozik, hogy a földreform során a földigénylés jogát a hadi özvegyeken kívül minden nőre kiterjesztették, bevezették a munkás nők évi kéthetes fizetett szabadságát, a lóverseny adót 0,5%-kal felemelték, és ezt Budapest szegényeinek segélyezésére fordították. A luxus lakásokra magasabb adót vetettek ki, és ebben jövedelméből kislakásokat építettek a vagonlakóknak. Ugye, tehát nyilván, aki lóversenyen, ugye hát lóversenyre jár, hát az a tehetősebb társadalmi osztályokhoz tartozik, tehát akkor ő fizethet is egy kicsit nagyobb adót a szegények javára. Igen, aztán talán egy kicsit erről a ugye nagy egyesületi életről, a különböző katolikus nagygyűlések és országos méretű ünnepi megemlékezések.
Ugye, tehát az égető társadalmi problémákkal szembesülve a magyar egyház elsősorban ezeken az országos nagy gyűléseken hallatta ország világ előtt szavát. Tehát egyrészt tiltakozva az egyházat ért sérelmekért, másrészt ugye indítványozva az egyház megújulását is. Szent Imre herceg halálának a 900 éves évfordulóját ünnepelték 1930. április 5 és november 16-a között. Ennek alkalmából a budapesti plébánia templomokban 8 napos népmissziókat rendeztek, amelyeken 130 ezer hívő vett részt, buzgó szentgyónással és szentáldozással. A Szent Imre év fénypontján, augusztus 19-én a pápai legátus a vérmezőn ünnepi szentmisét mutatott be, majd hajós körbenetten részt vesz az állam vezetőivel, és körülbelül ugye 600 ezer katolikus hívőt mozgatott meg ez a záró szentmise és körmenet. Augusztus 20-án pedig a Szent Jobb körmeneten 800 ezer ember kísérte Szent István király jobb kezét. Aztán ugye 1933. október 8 és 10 között a 24. katolikus nagygyűlést a katolikus akció megalapításával töltötték, viszont hát talán a leghíresebb és a mai napig emlékezetes az 1938-as, ugye 34. eukarisztikus kongresszus, amelynek ugye a pápai követe Eugenio Pacelli bíboros államtitkár volt, akit egy évvel, vagy illetve még abban az évben, ugye az év őszén megválasztottak ugye pápának 12. Pius néven. Na de hát 1937. május 24-től kezdték az előkészületeket az eukarisztikus kongresszusra. Ugye a társadalom egyes rétegei számára külön-külön szerveztek lelki gyakorlatokat, még a kórházi betegek számára is. Ugye a kongresszus feladata az volt ugye, hogy az oltári szentség legyen vinculum caritatis, a szeretet köteléke, ugye, hogy a mai napig énekelt himnusz mondja, hogy forrasz egybe békességben minden népet s nemzetet, ugye a II. Világháború hajnalán, vagy hát előtt nem sokkal ezt ugye tűzték ki célul. Hát igen, ugye az eukarisztikus kongresszus tehát 38. május 25-én kezdődött, áldozó csütörtökön. Ugye Pacelli bíboros kívül 14 bíboros, 48 érsek, 197 püspök, továbbá számos külföldi katolikus vendég is kiválóság. Ugye május 26-a és 29-e között volt ez a kongresszus. Ugye a nyitó szentmisén 300 ezren ugye vettek részt, ez a magyar fiatalság szentmiséje volt. A áldozó csütörtök estén, ugye a Dunai Szentségi körmeneten, hát ugye szintén úgy valami csodálatos pompa látszódott, és este aztán a férfiak éjjeli szentségimádásán 150 ezren borultak le az oltári szentség elé. Május 29-én a Hősök terén, ugye a pápai legátus a Hősök terén bemutatja a zárószentmisét, amelyen több mint 500 000 ember vette magához az oltári szentséget. Hát ugye ezek mind olyan számok, hogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy jövőre meg tudjuk-e, el tudjuk-e ezeket érni, meg tudjuk-e őket közelíteni. Minden esetre hát itt tényleg az egész egyház megmozdult, és így rétegenként ugye foglalkoztak az emberekkel. Például ugye annak érdekében, hogy az ünnepi liturgiákon az ének is egységesen, szépen, begyakoroltan szóljon, ekkor adják ki ugye a Hozsanna, illetve Szent vagy Uram énekes könyvet, és hát innentől kezdve aztán nagyjából egységessé válik a magyar katolikusok körében a népének kincs is, hiszen ugye azelőtt sokkal inkább a helyi énekek és verziók domináltak. Ezt ugye egységesíteni kellett, hogy ha egyszer összejövünk egy országos szintű szentmisén, akkor tudjunk együtt énekelni, ne pedig mindenki a maga saját dallamával és saját szövegével.
ahogy ugye, hát nem egyszer megtörténik. No, aztán ugye az záró szentmise végén magának a 11. Pius pápának a záró beszédét hallották rádión keresztül, és ugye délután a bazilikából kiinduló, az Andrássy úton a Hősök teréig vonuló körmeneten szintén százezrek vettek részt. A kongresszus végezetével május 30-án ugye volt a Szent István jubileumi év, és ennek során a herceg prímás felajánlotta az országot és a magyar nemzetet Jézus szentséges szívének. Ezt egyébként nemrég pár éve a mostani püspökök is megújították ezt a felajánlást, tehát ugye nem csak Mária országa vagyunk, hanem Jézus szentséges szívének is fölajánlott ország. Mindez ugye elmélyítette az egyház belső erejét, a hívek hitének és vallásosságának a mélységét. Egyébként például nagyon jellemző erre a korra a szerzetességnek a megújulása, a számbeli megerősödése, új rendek keletkezése, illetve magyarországi megtelepedése. Hát ugye a tanító rendeknél nem volt szembeötlő a növekedés, viszont például a jezsuiták, azok 1990-ben ugye az osztrák jezsuitáktól különválva önálló ugye rendtartományjá szerveződtek. 1948-ban házaik száma 9 volt, felszentelt papjaiké pedig 182. A domonkosok ugye szintén úgy a önálló magyar rendtartományba szerveződtek, 8 rendházban 44 rendtag volt. Aztán ugye kapucinusok 1934-ben függetlenedtek a bécsi rendtartománytól, rendházaik száma ugye 7-re emelkedett. A piaristák 48-ban 11 rendházval és 257 pappal, a bencések 12 rendházzal, 238 pappal, a ciszterciek 10 házal és 159 pappal rendelkeztek. Tehát ugye ezek mind sokkal nagyobb számok, mint manapság, és manapság inkább sajnos annak vagyunk tanúi, hogy beolvadnak az önálló magyar rendtartományok, ugye máshova, tehát külföldi, nagyobb tartományokban. A lazaristák 1898-ban jönnek Magyarországra. 1926-ban a szaléziek, ugye Don Boszkónak a fiai, akik az ifjúság nevelésével foglalkoznak. 1916-ban a verbiták, ugye az Isten ige társasága, akik ugye a missziókkal foglalkoznak. Hazatérnek Lengyelországból a pálosok, akik ugye megkapják a Gellérthegyi szikla templomot. Tehát 1950-ben a feloszlatáskor 23 férfi szerzetes rend, 182 rendházban működik, és 2582 férfi szerzetes él is működik. Ugye a női rendek gyarapodása az még szembetűnőbb volt. Azt mondja, hogy 1950-ben 39 apáca közösség 454 zárdájában 8956 szerzetes nővér élt és dolgozott. Tehát amikor 50-ben feloszlatják a szerzeteseket, akkor összességében Magyarországon 11538 szerzetes volt, ugye? Tehát ennyi ember lett földön futó a feloszlatáskor. Nem tudom, kedves nővér, tudja, hogy mennyi volt az irgalmas nővérek száma? 1500. És hány helyen működtek akkor? 100. 100 helyen. És hát ezek ugye főleg betegápoló nővérek, tanítottak. Az osztrai fegyház is, ami volt, a segéri kórház, tehát mindenhol, ahol. Igen. Tehát egy hatalmas nagy tevékenységet fejtettek ki mindenhol. Ugye például megjelenik ilyen új lehetőségként mondjuk a lelki gyakorlatok tartása, azelőtt az csak a papok szerzeteseknek a privilégiuma volt. Ugye hát most főleg a jezsuiták nyomán a világjel előtt is megnyílik ez a lehetőség, de például mondjuk ilyen
újítások is vannak, hogy a cisztereknél Halász Pius atya ugye próbálja meghonosítani a szemlélődők fajta ciszter életet. Ugye hát II. József óta jó pár szerzetesen ugye tanítórend lett Magyarországon, a bencések is, premontreek, ciszterek is, ami nem az eredeti karizmájuk. És például itt a cisztereknél próbálja Halász Pius ugye visszahozni ezt a szigorúbb trappista irányt, ami ugye a szemlélődéssel foglalkozik, és egy kis női közösséget is már megalapít ennek a szellemében. Ugye premontrei, bencési, ciszterrenden belül egyre több plébániát vállalnak, tehát ugye a lelkipásztorkodásban aktívan bekapcsolódnak. A szeretet szolgálat különböző fajtáiban élen járnak a női rendek, ugye tehát ezek közül, tehát 39 női szerzetes közösség volt, ebből 11 magyar alapítású. Különösképpen ki kell emelni a szociális ugye, munka területén a szociális missziótársulatot, amit ugye Farkas Edit alapított 1980-ban, és hát ezeknek a feladata volt a fogházmisszió, a patronás, azaz a rossz útra tévedt és börtönből szabadult lányok védelme és visszaillesztése a társadalomba, kórházi misszió és gyermekvédelem. Ebből a missziótársulatból Slakta Margit vezetésével ugye kiválik 1923-ban a Szociális Testvérek Társasága, akik hasonló feladatokkal foglalkoznak, és ugye például az ő védelmük alatt alakul meg a Katolikus Nőszövetség, Katolikus Dolgozó Leányok és Nők, Katolikus Leányok Országos Szövetsége. Ugye hát szóval ezek aztán a zsidóüldözés idején külön be is kapcsolódnak ugye a zsidó mentés munkájába, például ugye ennek az egyik vértanúja lesz a Boldog Salkaházi Sára is, aki ugye a szociális testvérek közé tartozik. Egerben Oszlai Oswald Ferences egri házfőnök 1925-ben létrehozza az úgynevezett egri normát, vagyis a Ferences szegény gondozó nővéreknek a kongregációját, akik ugye közreműködnek a községi és állami szegény gondozással. Tehát valamiképpen az volt az elképzelés, hogy ugye nem úgy kell elsősorban segíteni a szegényeken, hogy az utcán ugye a koldusokat hát pénzelni. Az ember mindig ugye kétségbe van, hogy hát ezek most italra költik, vagy mit tudom én, vagy lehet, hogy egy koldus maffia részei, tehát hogy jót teszek azzal, hogy adok, vagy nem adjak, mennyit adjak egyáltalán, stb. Most tehát ezek a szegény gondozó nővérek próbálták ezt úgy megoldani, hogy föltérképezték ugye a szegény családokat, ezekről katalógust vezettek, és ugye hát az állami segélyszervezetekkel ugye megszervezték azt, hogy ugye különböző hát segélyek érkezzenek, és ők maguk osztották szét a szegény családoknak. Tehát ezeknek nem csak egyszeri segítséget adtak, hanem számon tartották a sorsukat, és hát összegyűjtötték a hívektől is a különböző ugye, adományokat egy ilyen szegény alapba. Fölvállalták a beteg, tehetetlen és akszemélyek gondozását is. 1921-ben Bíró Ferenc jezsuita atya megalapítja a Jézus Szívben Népleányok Társaságát, akik a munkásság lelki és szociális gondozásával foglalkoznak. Hát ugye nagyon-nagyon szép ez, hogy ugye amikor 13. Leó pápa Rerum Novarumban ugye hát reflektál arra, hogy ez a munkás osztály föltör is, és valamit kezdeni kell vele, valahogy segíteni kell, ugye egyfajta katolikus alapokon ugye kell megszervezni az ő boldogulásukat, hát ezeket próbálják megvalósítani ezek a ugye munkás gondozó indítványozások. Igen, tehát ugye például a népleányoknak egyik ugye kezdeményezése a Korda könyvkereskedés, illetve a Péceli Női Lelki Gyakorlatos Ház. Aztán ugye ekkor telepednek meg a betegápoló rendek, például Páli Szent Vince szeretett leányai,
Assisi Szent Ferenc leányai, az isteni megváltó leányai, Páli Szent Vincéről nevezett Szatmár irgalmas nővérek, Szent Keresztről nevezett irgalmas nővérek, közel 90 kórházban ugye törekednek arra a nővérek, hogy segítsék a betegeknek az ínségét. Ugye férfi betegápoló rend Magyarországon az irgalmas rend, amely 5 kórházat tartott fenn. De részt vettek a magyar szerzetesek a világmisszióban, például a jezsuiták Észak-Kínában Taming székhellyel egy egész missziós körzetet vezettek, a ferencesek pedig 1929-ben a Hunani tartományban kezdtek hittérítést, és ugye hát ezt a két rendet nővérek is követték, a jezsuitákat a Kalocsai Miasszonyunk nővérei, a ferenceseket pedig a szatmári irgalmas nővérek kísérték ezekbe a kínai missziókba. Az iskola ügy azt mondja, hogy 1938-ban a katolikus egyházi elemi iskolák száma 2995, a középfokú iskoláké 160, a felsőfokúaké pedig 32. Ezeknek az munkáját a katolikus tanács irányította. Az országban 23 hittudományi főiskola működött. Ezeknek a hallgatósága 1948-ban 1079 volt. De voltak akkor még kis szemináriumok is, tehát ilyen középiskola, ami ugye előkészíti a hivatásokat, 290 növendéknek adtak helyet, tehát 48-ban több mint 2000-en készültek papi pályára Magyarország területén. Az állam egyébként anyagilag is támogatta az egyházi iskolákat, előírta a tantervet, a tankönyveket, és a pedagógusoktól államvizsgát követeltek meg. Ugye a katolikus iskolákban legnagyobb részt férfi szerzetesek tanítottak, és hát ugye körülbelül 422 ezer diák tanult ezekben. Kollégiumok is tartoztak az iskolákhoz, 1930-ban 26 katolikus internátus és kollégium működött, a legjelentősebb a kollégiumok között Glatfervel Gyura csanádi püspök által létrehozott Szent Imre kollégium, amelyből Budapesten 2 működött, Szegeden és Sopronban pedig 1-1. Katolikus diákszövetségek, ugye különböző fajták voltak, a leghíresebb az egyetemi hallgatókat tömörítő Federáció Americana, 1921-ben alakult, és a legnagyobb magyar diák szervezetté vált. Aztán ugye a különböző szaktudományok művelését, hát és különböző ugye tudományos intézmények segítették elő. 1893-ban alakult Aquinói Szent Tamás Társasága a bölcselet tudomány fejlesztésére, majd 1916-ban a Szent István Akadémia a tudomány és irodalom katolikus szempontok szerinti művelésére. Osztályai hittudományi és bölcseleti, történelem, jogi és társadalomtudományi, nyelvtudományi és szépirodalmi, mennyiségtani és természettani osztály. Néhány híres név is ebből az időszakból, ugye. Például a hittudományok terén Horváth Sándor, ugye egyetemi dogmatika professzora, tamista, tehát Aquinói Szent Tamás teológiáját képviseli. A piarista Schütz Antal, ugye ma is sokat merítünk az ő dogmatikájából, de fantasztikus, ugye hittankönyv sorozata is van a középiskolai ifjúság számára. Hát én próbáltam ezt bevetni nálunk a gimnáziumban, nem sok sikerrel, mert sajnos az ifjúságnak a szellemi és vallási színvonala annyit süllyedt, hogy nagyon nehezen tudják ezt megemészteni manapság. De a dogmatikát ugye újból kiadták. Egyébként roppant érdekes az önéletrajzai Schütz Antalnak. Ő ugye származásilag az én földim volt, délvidéki, Bánát is Vár családból származott, és ugye hát egyáltalán, hogy ugye nézett ki akkor ez a több nemzetiségű világ ott, ugye, aztán hogy kerül föl Szegedre, hogy tanul meg magyarul, hogy lesz belőle valóban egy elismert tudós.
hát roppant humoros és roppant, ugye ajánlom mindenkinek, Schütz Antal önéletrajzát. Eisleitner József, ugye, aki a keleti nyelvek tanára volt, az ugariti sémi nyelvű feliratoknak a nagy kutatója, és ezeknek kiadta az első összefoglaló, ugye, német fordítását is. Aztán például még az irodalom területén, hát említsük meg ezeket az ismert neveket, hogy Babits Mihály, Sík Sándor, ugye piarista atya, Mécs László, premontrei papköltő, ráadásul ugye hát ő hozzánk tartozott a jászói préposztsághoz, és ugye hát nagy része volt ebben a korban a magyar ugye öntudat és a hazafiúi érzelmeknek a fölkeltésében. Harsányi Lajos, Rónai György, stb. Tehát, vagy például Tóth Tihamér, ugye, aki utóbb veszprémi püspök volt, ma is minden plébánián megtalálható a kék színű ugye, sorozata, amelynek ugye a kötetei például a tiszta férfiúság, dohányzol, kérdőjel, ne igyál, művelt fiú, jellemes ifjú, vallásos ifjú, stb. Tehát ugye nagyon látszik az, hogy ő nem csak, hogy teológiában volt nagyon otthon, hanem tényleg a mindennapi életnek a problémáit megfogta, és próbált egy kézzel fogható választ adni rá, és hát a mai napig ezek nagyon sok tanúsággal bírnak. Több mint 20 nyelvre lefordították egyébként az ő ugye, műveit, úgyhogy külföldön is bestsellerekké váltak, és hát még rádión is közvetítették az ő szónoklatait. Egyébként a központi szemináriumban, ugye a szeminárium kápolnájában, ami nem nyilvános, tehát oda leginkább a papnövendékek használják ezt a kápolnát, van ugye egy üvegablak sorozat, hogy a papi életút a tonzúrától, tehát a reverenda fölvételétől és a tonzúrától egészen a újmiséig. Sőt, a végén van egy ilyen rész, hogy az újmisés pap ugye leereszkedik a tövisek közé, és hát ott ugye hát kimenti a elveszett bárány, és a végén ott van egy jelenet, hogy a pap így megdicsül, és a Jézusnak, a főpapnak a karjaiba ugye fölszáll, és hát ezt az alakot, ezt Tóth Tihamérről mintázták, és utóbb még egy ilyen püspöki kis satyakot, pileulust is tettek a fejére. És aztán a második vatikáni zsinat után voltak, akik azt mondták, hogy na hát ezeket távolítsuk el innen, mert ez nem felel meg a modern papképnek, de szerencsére ott maradtak az üvegablakok, mert számos püspök ugye nosztalgiával gondolt arra, hogy én is ezek alatt az ablakok alatt nevelődtem, és imádkoztam nap mint nap, tehát maradjanak ezek örök emlékül, mert ugye, hogy nehogy az legyen a kicsengése, hogy hát püspöknek kell lenni a végén, mert aki megdicsül, az a végén püspök, de hát ezt Tóth Tihamérről mintázták meg, és hát ő püspökként ugye lépett a mennyei atya ölelő karjai közé. Na igen, hát aztán ugye ezekről a lelki gyakorlatokról, népmissziókról még rengeteget lehetne ugye mindezekről mondani, tehát egy pezsgő élet volt, meg kell ugye állapítani. Ugye a lelki gyakorlat az elsősorban ugye a jezsuitáknak a specialitása volt, és ekkor honosodnak meg a templomokban a hívek részére rendezett 8-10 napos egyházközségi missziók. De vannak zárt lelki gyakorlatok is. 1928-ban például Budapest Szugligetben megnyitották a Manréza nevű első magyarországi lelki gyakorlatos házat férfiak számára, és ebben 1928 és 48 között ugye 1250 lelki gyakorlatot tartottak 57.696 lelki gyakorlatozó férfi számára. Említettük Pécelen a női lelki gyakorlatos házat, amely egy 100 ágyas lelki gyakorlatos ház volt. Továbbá ugye például megindult a Falu Manréza mozgalom, ahol ugye hát vidéken is megszervezték ezeket a kalotnak a szervezésében. Minden egyházmegyében volt férfi lelki gyakorlatos ház. Aztán ugye, hát mi volt ez a kalott és a kalász, ugye, tehát az
látjuk, hogy már az eukarisztikus kongresszusra készülve ugye próbálták a híveknek megfelelő rétegeit megszólítani, tehát nem szerint, foglalkozás szerint, társadalmi ugye szerepük szerint is ugye megfelelő csoportokra osztották őket. Például ez a ipar tanoncok vallásos nevelését szolgálja a Keresztény Ifjú Munkások Országos Egyesülete 1921-ben alakult, majd a 7000 taggal rendelkezett. A Katolikus Dolgozó Leányok és Nők Országos Szövetsége 5420 taggal bírt. A KALÁSZ, a Katolikus Agrárleányok Általános Szövetsége a falusi leányokat szólítja meg, 60000 falusi leány tartozik hozzá. KALOT, a Katolikus Agrárlegények Országos Testülete, Kerkai Jenő jezsuita atya alapította Szegeden 35-ben, ugye 500 000 taggal rendelkezett a KALOT, és 15 népfőiskolát nyitottak. Ugye a cserkészet is megindul ebben az időszakban. 1912-ben alakul meg a Magyar Cserkész Szövetség 14 és 18 éves év közötti fiúk nevelésére ugye szakosodik. Tehát a munkásokat is, a falusi lakosságot, a kamaszokat is próbálják megszólítani. Ugye például ugye a gyerekek számára is volt a jezsuiták által működtetett szívgárda, több mint 10000 gyermeket mozgósított a Jézus szíve tisztelet terjesztésére. Ugye a szívújság szólt ezeknek a gyerekeknek, melynek legmagasabb példányszáma elérte a 200 000-et. Például. Aztán ilyen egyesületek voltak, hogy Krédo Egyesület katolikus férfiak részére, főleg Kornél Domonkos alapította, főleg a vidéki férfi társadalom körében működött. Ugye 5000 férfi résztvevővel, Jézus szíve szövetség, oltár egyesület, ugye tehát ami a szegény templomok egyházi felszerelése való ellátását szolgálta, skapulári társulat, illetve a különböző ugye rózsafűzér társulatok és Mária kongregációk. Mária kongregációk azok ugye külön, például tisztviselők, iparosak, iparosok, urak és urinők Mária kongregációi. Ferences harmadrend, ha már ferences helyen vagyunk, 26000 tagja volt ebben a korban, ugye. És hát itt mindenütt nagyon komoly, hát komoly szabályzat volt, amit be kellett tartani. Tehát, hogy a rendnek a karizmáját és a szellemiségét a világ élet körülményei között kellett ugye megvalósítani. Aztán például a papnevelés terén ilyen nagy nevek működtek, mint Prohászka Ottokár, illetve Szegeden, én ugye Szegeden kezdtem a szemináriumot, Hunya Dániel jezsuita atya, egy nagyon híres papnevelő, és Gyulai Endre, akkori szegedi püspök mindig tőle idézett, és mindig az ő példázatait hozta nekünk kispapoknak. Sőt, hát volt egy ilyen nagyon kemény önfelajánló ima is, amit elimádkoztatott velünk rendszeresen a gyulai püspök. Tehát, hogy tényleg a pap semmit ne tartson meg magának, teljesen ugye Krisztusnak is a lelke üdvének éljen, és bármi, amit, ami áldozatot ez megkíván, az kész legyen megtenni. Ugye egyébként a szegedi szemináriumban kezdte kiadni Hunya Dániel a Papi Lelkiség című nagyon értékes és magas színvonalú folyóiratot is, amiben kifejezetten a papi lelkiségre ugye tértek ki. No, igen, tehát ezek mind megalapozták a, ugye azt a vallásos életet, amit hát a 50-es, 60-as években sem sikerült a kommunista ugye önkénynek megtörnie, és ami aztán túlélte ezt a diktatúrát is, a kemény egyház üldözést, és hát én azt hiszem, hogy ezt már hagyjuk a következő alkalomra. Viszont mondom, nagyon ajánlom mindenkinek, hogy ennek a kornak a különböző ugye katolikus folyóiratait, ezeknek a nagy szerzőknek a könyveit, műveit, prédikációit, azokat olvassuk, tanulmányozzuk,
Egyik-másik, jó a nyelvezete, lehet, hogy már egy kicsit régiesnek tűnik, de a téma, tematikája, a érvelése, a tartalma, az üzenete, az nagyon sokszor olyan, mintha mi korunknak írták volna. Tehát nagyon ajánlom ezeket, és hát hála Istennek, hogy mindig, amikor föl kell készíteni az egyházat egy nagy küzdelemre, egy nagy váltságra, akkor küld az Úristen nagy embereket is, szenteket is, és nagy tanítókat, és fölvértezi az ő népét munícióval, hogy kibírja az ínséges időket, és aztán, amikor jön az ínséges idő, akkor jönnek a vértanúk, ezeknek a vére ugye megöntözi az egyháznak a vetését, és aztán ugye mindig, hát hány diktatúra volt, ami azt mondta, hogy hát most aztán tényleg az egyháznak vége, itt ugye ez volt az utolsó, túlhaladta az időnek a kereke az egyházon és a valláson, velünk fejeződik be a történelem, ugye ez volt a szocialista diktatúrának is a jelszava, hogy a történelemnek a csúcsa az ugye a marxizmus és a szocialista társadalom, ezen túl már nem lesz semmi, mert ennél jobbán nem lehet, a vallásnak ugye lecsengett, az már a múltnak az elfelejtendő, eltemetendő öröksége, a miénk a jövő. Na most ezek, akik azt mondják, hogy a miénk a jövő, ezek utána mindig nagyot koppannak, nagyot buknak, mert a Jóisten megmutatja a végén mégis, hogy ki az Úr, és ugye a megtiport, meggyalázott kereszténység, az újjáéled, egyébként ugye mind Szent József bíborosunknak is a jelszava, ugye a szukcíza virescit, a megnyesett ág újraélet, és hát valahogy ez az egész egyháztörténetnek a fő üzenete.